Are you listening? Damn. Na jó, kedves mesehallgatók, Nász nép mesék főhőse a király úgy döntött, hogy egy kikocsikázáson hajt végre, ezért szólt a király a királynőnek, meg a sofőrjének, hogy tájékoztassa őt. A sofőr előállt a királyi autóval. Oké? A sofőr ellenőrizte a kerekeket. Zsalinak adunk egy vetőt. Egészségetekre. Szóval a sofőr ellenőrizte a turbókat. Nem a spoilereket is volt. Miután a sofőr feltekintett az égre, megállapította, hogy micsoda királyidő van. Királyidő van. Így állított a spoilereken, a jobb turbón. Egészségedre, Ákos! Ennyi. Hát ez ilyen, durva szokott lenni a vége. Ilyen rendelek, olyan kicsit. Szóval állított a jobb turbón, meg a bal turbón is. A kiautózás előtt több ember figyelmeztette a királyt, a királynőt, a sofőrt, hogy óvatosan haladjanak a kocsival, mert ezek az utak nem ezekre a kerekekre vannak tervezve. Az este meseszerű volt, már csak egy kis repzene hiányzott. A király előre szólt a sofőrnek: kedves sofőröm, megbízható sofőröm, mindig figyelmes sofőröm, van egy kis jó repzene. A királynő kérlelni kezdte a királyát: édes királyom, drága királyom, legkirályabb királyom, a gyaloglás vége menjen a belgától. A király természetesen nem tudott ellenállni a királynőjének, így hallgatni kezdték a dalt. Hallgassuk csak együtt, hogy szól. Jó kocsi! Jó kocsi! Jó gép kocsi! És így tovább. De mivel rázós volt az út, ezért a CD ugrott egyet és megszólalt, hogy jó kocsi! Jó kocsi! Jó gép kocsi! A sofőr felvette a ritmust, és nagyobb sebességre kapcsolva produkálni kezdte magát. Zúgtak a turbók. Remegett a jobb hátsó spoiler. Remegett a bal hátsó spoiler. Csikorgott a bal első kerék. A jobb első kerék. A jobb hátsó kerék. A jobb első kerék újra. A bal hátsó kerék újra. És így tovább. Azonban a sofőr, ez a figyelmes sofőr, ez a megbízható sofőr, majd köszönj meg a régésznek, jó? Ez a királyi sofőr elkalandozott, és csak az utolsó pillanatban vette észre, hogy egy rossz útra tévedt. Ezért, hogy figyelmeztesse a királynőt, a királyt,
hangosan felkiáltott a sofőr. Királynőm! Jaj, királynőm! Törékeny királynőm! Csodálatos királynőm! Királyom egyetlen királynője! Tapaszkodj, majd rögtön oda kiáltott a királyának, hogy jaj, királyom, de a királya akkor már erősen megtartotta a királynőt. A kocsi ekkor ráfutott egy nagy kátyúra megint. A turbók kihagytak. A kocsi rázkodni kezdett. Az összes kerék döcc. Mindkét spoiler nyek. A bal turbó köhög. A jobb turbó kihagy. A jobb hátsó kerék újra döcc. Majd az összes kerék döcc. Hát jól nyomjátok. Minden spoiler. Jobb hátsó volt. Az összes kerék volt. Akkor igyatok lányok egyet, jó? Igen? Hát így elegyet egyben, jó? Akár szerelmesében végén iszik egyet. Szóval az összes kerék döcc. Mindkét spoiler újra. Majd a bal hátsó kerék. Majd a bal első. De végül megúszták a kicsúsztást és a turbók megpihentek. Hány oldalban megy? De a kátyúk még jöttek, hiszen a Bükkösdi vidék az nem viccel. A kocsi pattogott. Kerekek döcc. Kerekek döcc. Kerekek, nem is mondom, mit éltek meg. Ezek a kerekek. És a kocsi biztonságosan lelassult. Ekkor a király felkiáltott, hogy elég volt, majd királynőjére nézett, aki lelkesen biztatni akarta a sofőrt, hogy hajtson tovább, de a sofőr mondta, drága királynőm, sem a turbók, sem a négykerék, sem a spoilerek nem bírják ezt a bükkösi vidéket. A sofőr remélte, hogy nem kell elspoilereznie egészségetekre, elspoilerezni. Egészségetekre, hogy örülnek. Olyan szaladtunk. Hogy ez a kocsi nem bírja a bükkösdi vidéket. Szóval a sofőr úgy döntött, hogy a kocsi elhalad az M6-os autópálya Békés vidékére. Szóval a király, miután visszatértek a Bükkös-Dél Parkba, hogy a partiság zenére zenéljenek, fogta a királynőjét, kisegítette a kocsiból, a sofőr pedig leparkolt, körbejárt az autót, megnézte a turbókat, ellenőrizte a két első kereket, a két hátsó kereket, a spoilereket, és arra gondolt, hogy elfogyasztani egy turbórágót. Turbórágó, jó? Egészségnek, jó? Egy nagy tapsot ezeknek a turbóknak, a legjobbában értetek. És a sofőr úgy gondolta, hogy tudod magának egy fröccsöt, felhúzza, megissza, és holnap is autóznak, hogyha el nem fáradtak. Köszönöm szépen!